elvenni. Téged szeretlek, érted? De nem tudom elmondani neki. Jaj, szerelmem. Várj, Franco, ez csak problémákat fog okozni a fiadnak. Én azt szeretném, ha vele lennél, Oli, ha... Oli, nem én leszek az első elvált férfi. Boldog akarok lenni veled. Veled és a fiammal, hárman együtt. Szeretlek. Én is téged. Engedj már be, kérlek! Nem, Dominimo, menjen el! Szálljon messzire tőlem, hiszen ezt akarja! Miről beszélsz, édesem? Szeretlek. Miért bánsz így velem? Nem tudom. Mi van? Nem mi tudom, az? Bocsásson meg, de olyan furcsa érzések töltenek el. Egyszer csak tejet és lekvárt akarok enni, aztán meg az édes undorral tölt el, és egyszerűen csak egy szalámi szendvicset kívánok. Nem baj, elkészítem neked, csak mondd el, hogy mi van veled. Mi ez a téves riasztás? Ne nevess senki, Dominimo. Tudja, mit képzelek, hogy elmegy kriketrangadóba, és befújja magát parfümmel, belövi a séróját, Istennek fog beöltözni, és nem mondja, hogy csak a protokoll miatt, mert nem hiszem el. Azért teszi, hogy elcsábítsa a csinos és okos Grigoregani nőket. Egyáltalán nincs így, mert szeretlek. Te vagy az egyetlen nő az életemben. Megváltoztam, nem vagyok már nőcsábász. Nem is akarok úgy élni, mint akkoriban. Mondd el, mi van veled? Semmi, csak belefáradtam a téves riasztásokba. Először elhiszek valamit, aztán rájövök, hogy másképp van. A felhőkből zuhanok le a padlóról szállok az égbe. Meglátod, lesz majd 10 gyerekünk. Nem, elég, ne hazudjon. Elmegy, itt hogy engem, itt hogy mindannyiunkat. Miért? Mert a királynak teljesítenie kell a kötelességeit. Ne, bíz bennem, szerelmem, mit tegyek? Az országnak szüksége van rám. Mit gondolnál, ha nem mennék, miközben te is folyton segítesz az embereknek, nem? Szerelmem, bíz bennem, visszajövök. Tudom, hogy visszajön, csak nagyon fog hiányozni. Rajt. Ébren, Malalitán, visszajöttem! Bonilla! Bonilla, az árnyad! Gonoszul magamra hagytál egy piszkos fellában, te rossz Malalita! Mi a fenét csináltok? Fejezzétek be ezt a románcot! Idióták, én gondoskodok mindenről, ti meg itt édelek teket a gépen! Hoppá, azt hiszem egy szegény kis árva hangját hallottam! Fogd be, te idióta! Mit akarsz, Delfinita? Mit akarok? Hát, hogy mit akarok? Nem sokára találkozik a jegyző az összes örökössel, és nem lesz semmink! Egyáltalán semmink! Anyuci! Anyuci! Mi van? Nincs itt a hajvasalód! De igen, drágám, itt van. Mindig nálam van. Tessék. Én az elhagyottság érzését fogom örökre magammal hordani. Te egészen hülye vagy, Claudio? Azt akarod, hogy megöljenek? Egy halom információt tudtam meg Maximo életéről. Többek közt azt, hogy van egy nagyon fontos nő az életében. Hát persze, a kócos. Hülye vagy? Nem gondolkodsz, mielőtt megszólalsz? Egy másik nő, anya, gyere velem, te megtalál ki, hogy ki az. Gyerünk, anya! Gyerünk! Igen. De meg kisfiam, nem merj magadtól tenni semmit, mert egy szibériai börtönben végzed. Menj csak! Menj csak! Menj csak! A te hülye, ostoba, palimadár, idióta, Bonillát, majd mindenről gondoskodik, lássuk levelek. Levelek. Levelek, levelek, levelek. Kicsikéim, jó reggel! Gyerünk reggelizni! Hogy lehet jó reggel, ha Maxima megy el? Egész éjjel egy szemhunyás, nincs sem aludtam, annyira nyomaszt. Nem tudtál aludni, Tincsó? Elnézést, de ide kell tennem hűlni a süteményeket. Ülj le oda, kérlek, kicsikéim. Megyek tévét nézni. Ne is pazarold az időt! Mit? Mert sose leszel boszorka a lány Roberta. Úgy szeretném, ha olyan hatalmam lenne, mint nekik. Ők aztán mesterek. Még egy Jetixért sem hagynám ki őket. Jó reggelt, van te. Jó reggelt! Já, ülj le ide, kicsikém! Herr Franka felébredt már? Nem tudom, nem aludt itt. Nem jött haza, hol van? Jó reggelt! Franco alszik? Nem néztem, de nem kérsz valamit enni? Egy darab sütit, jégkrémet, talán egy kicsit nyűgösen vagy, de... Nem, köszönöm, nem kérek semmit. Felébreztem. Először tudd meg, hol van. Hogy érted ezt? Nem aludt itthon. Nem tudod, hol van? Hello. Hol voltál, szerelmem? Belefeledkeztél az éjjeli parti szervezésébe. Mi? Jól van, gyerünk, kicsikéim, gyerünk.
Szeretném, ha a jegyző jönne már és elosztaná a pénzt egyszer és mindenkorra. És Don Minimo pont ma repül el, persze, mikor máskor. Gyerekek, mi az? Nézd, Flór! Na, semmi. Milyen szép finomságot hoztam nektek. Nem. Esküszöm, Gréta, nem kívánom az édeset, inkább savanyúságot, szalámit ennék olivával, valami sokkal táplálóbbat, érted? Rosszita, felkelt már? Korán felkelt, a magánügyei miatt el kellett menni. Na, értem. Kérem, jöjjön velem. Köszönöm, hogy vagytok, Flóra? Jóra jöttem. Hogy van? Jöjjön le ide. A boszorkák mindjárt itt lesznek. Gyere, Szofi. Jaj, milyen jó, hogy végezz. Na, elosztottátok már. Hozzá ne merjetek nyúlni a pénzemhez. Nyugalom, hölgyeim. Rosszita nem jött? Ő is családtag, nem? Elment korra reggel, valami dolga akar. Micsoda véletlen, nem, Delfi? Mi van, hülye vagy, dagadék? Fog már be. Elég legyen az agresszív, kifacsarod. Kérem egy perc. Kezdem. Mivel annyi szabálytalanság volt a terhességi tesztekkel, ezért meg kell ismételni őket. Nem kell megismételni, mert sem Delfina, sem Szofia, sem én nem vagyunk terhes. Na, ne haragudj, de tévedsz, mert én igenis terhes vagyok. Jézsiti, jaj, de kívánom ezt a süteményt. Kérsz belőle? Vágok neked. Ne, a sütiből ne egyél. Ne, a csokiból soha, mert a csokiból sok a kalória, szóval tényleg meg kell ismételni a tesztet. Tessék, vedd el, ilyenkor Delfi. Muszáj ennem. Jaj, kislány, milyen csodálatos, igaz? Na, nézzük. Képes lesz megenni az érmét, és annyira szereti a pénzt. Mi a következő lépés? Nem, elég. Lemondok a pénzről, engem meg hagyjatok végén. Vigyázz velem, nem teheted ilyen könnyű véneki. De én boldog vagyok a gyerekekkel, más nem érdekel, lemondok. Nos, várjanak, már kérem, várjanak. Ha az előző kísérletek kudarcba fulladnának, Senyor Santillán hagyott, egy harmadik lehet. Nem, elég, nem érdekel, lemondok róla, adja nekik az örökséget. Igen. Ha nem tudnak együtt dolgozni, és nincs terhesség, a vagyonom azé legyen, aki képes lemondani a vagyonról csak azért, hogy kövesse az álmait. Vagyis az örökség az öné, Florencia. Várjatok már, Delfinának igazda van, ez tévedés. Nem, nincs semmi hiba, ez Senyor Santillán végakarata. Nem, mert ők vagyonvadászok, soha nem fognak engem békén hagyni. Én lemondok a vérészemről, nem az kérem. Öné, tegyen vele, amit akar, elnézést. Tudjátok, mit teszek? Odaadom a terészedet, és adok Rosszitának is. Nagyon jó ötlet, hogy adsz belőle Rosszitának. Nem, Rosszitának ne adj semmit, mert fogalma sincs, hogyan bánjon a pénzzel, és te ne nagyon ünnepelj, mert még nincs vége, gyerünk. Menjünk. Milyen unalmasak. Gazdag vagy, Flor, mi érzés? Ja, ja! Fáj a hasam. Megyek, elmondom mindenkinek. Don Minimo. Tessék. Nem kell a pénz. Nem akarom. Hazudtál nekem. Nem is szervezkedtél az esküvő miatt. Hol voltál az éjjel? Már mondtam, hogy itthon. Franco, hagyd ezt abba. Nem akartál velem lenni. Micsoda pár! Milyen család leszünk, ha már is hazugsággal kezdünk? Maria, figyelj rám, gondolkodtam. Ez az egész nagyon összezavart engem. Helyesen akarok cselekedni, de nem megy. Miért nem? Azt nem tudom. Szeretném, ha a fiamnak lenne apja. Nem akarom elhagyni a fiamat, ahogy az enyém elhagyott. Nem hagyom el a fiamat. Nem hagyom el. Akkor minden rendben. Nem. Semmi nincs rendben. Nem házasodhatunk össze. Szerelem nélkül, érted? Boldognak kell lenned. Maria, ülj le. Én nagyon szeretlek. De ez nem elég, érted? Megígérem, hogy én leszek a legjobb apa a világon. De csak azért nem házasodhatunk össze, mert elvárják tőlünk. Franco, én...